This must be your stand-up routine. Well, I can't take it serious, no. Did you think you were getting old that easy? When your body's calling me like to and I can tell if you want me to show you how to feel. So you ain't going nowhere. Did you think I was letting you go? Did you think I was letting you ride out on the side? Bringing some real crazy things with you. I wanna try, got to get it done, got to get it tonight. Oh, tonight, oh, tonight, oh, done, got to get it tonight. Oh, tonight, oh, tonight, oh, done, got to get it tonight. You want you to see me, no. Didn't know all the phone, you was thinking about it. You think that you could shake it in front of me, girl? And I wouldn't at least admit it. You think I'm not worried, your body's what I crave. Yeah, I won't stop till you let me in. And I ain't free. I ain't going nowhere. Did you think I was letting you go home tonight? Did you think I was letting you fight out on my side? With some real crazy things with you. I wanna try, you got to get it done, you got to get it tonight. Oh, tonight, oh, tonight, oh, done, you got to get it tonight. Oh, tonight, oh, tonight, oh, done, you got to get it tonight. Let me kiss your neck, eyes. I'm gonna make you mine tonight. Adja Isten, így szól, többször is, másszor is, hogy így megviduljon köztünk a komor is. Más egészségért, ha magunk hasznára, eresszük ezt a bort a többek útjára. Adjon Isten sok pénzt, bort, búzát, pecsenyét. Éltesse vármegyénk új vejét és mennyét. Éljen a barátság s köztünk a szerelem, aki engem szeret, igékedjet velem. A vendégek erre éjjel kiáltanak, a muzsikák pedig örömtust rántanak. Tajtékozó poharát karnevál kissza, s az urak proszítot kiáltanak vissza. Proszít! És ezzel megnyitottuk a mai farsangokat, mindenki így van. De hol vannak a parrak? Szeretném felkérni viszont a csoportot, hogy jön a jelmezes bemutató, aki jelmezbe öltözött ma. Szeretném, hogyha meg is mutatná azt, amiben öltözött. A jelmezes bemutatót a kéknarancs pompom csapata fogja megkezdeni, és utána pedig szépen mindenki felsorakozik és bemutatja a jelmezét.